Mikor megtudják, hogy mivel foglalkozom, legsűrűbben az van, hogy mindenkinek a nagyapja Kovács volt. Összetett a történet nagyon. Meg kell tervezni általában egy olyan dolgot, ami nem volt eddig. Napok, hetek eltelnek, mire az ember megszüli a jó megoldást, és elkészül úgy, ahogy mindenkinek jó. De nem mindig minden áll össze. Abban meg az érdekes, hogy az ember tud improvizálni, és adja magát. Egyébként nagyon sok mindent a vas dönt el, szóval én találhatok ki merész dolgokat. Ha ő nem akarja, akkor az nem fog megvalósulni. Érdekes egyébként, mert én nagyon szeretek fával is foglalkozni, és az összehasonlítás ez mindig, már kezdetektől fogva meg volt bennem, hogy a vassal dolgozni az egy olyan felfokozott állapot. Hát tüzes, izgalmas, abban van kihívás, időnként meg lehet izzadni benne. Viszont amikor sikerül valamit megcsinálni úgy kovácsolt vasból, ahogy elképzeltem, az viszont sokkal nagyobb öröm, mert küzdelmesebb az út vele. Kicsit versenyfutásos, mert az embernek mindig ki kell találni a következő lépést, hogy mire odamész az üllőhöz a vassal, addigra ott legyen a kellő szerszám, és tudjad, hogy mit akarsz csinálni, mert az gyorsan ki fog hűlni. Jó, ha előtte összeáll az ember fejébe az egész folyamat. Itt rengeteget kell gyakorolni mindent ahhoz, hogy az embernek a kezébe legyen, és ne csak a fejébe. Mindig jól érzem magam, mikor ezeken a rendezvényeken, hát legfőképp gyerekekkel, de sokszor felnőttekkel is ugye meg lehet ismertetni a szakma egyes részeit, ki tudják próbálni, lehet beszélgetni róluk, de sokkal jobb lenne, ha jobban előtérbe kerülhetne, ha sok ember megismerhetné. Bármiféle kudarc vagy nehezebb időszak volt, soha az életben nem jutott eszembe, hogy kiírom a kapura, hogy Kovács műhelyeladó. Ez valószínűleg így tartósabb szerelem lett. Vannak benne nehézségek néha, de amikor az ember megvalósítja azt, amit eltervezett és kitalált, és látta a lelki szemei előtt, akkor annál nagyobb megnyugvás az egész, annál nagyobb elégtétel, hogy sikerült.